Good day, everyone. This is Avi Ratnanason here. I'm the CEO of Araya Pictures and Mobile Screenfest, but I'm also the regional producer for the Shoot for Earth contest for 2013. Hi, I'm Zhen Jiang. I'm a teacher of Communication, University of China, and also the regional producer of Shoot for Earth. Shoot for Earth, yes, shoot for Earth and save the Earth. Join the biggest filmmaking marathon. I, Dr. Shobha, am representing Mr. Akshay Marwa, the regional producer for India, for this big filmmaking campaign. Hi, my name is Lando Lukmano. I work with DV Work Studios Nigeria and I represent International Documentary Film Forum. I'm also the regional producer for Africa on the Shoot for Earth Global Filmmaking Marathon. Hello, fellow New York filmmakers. I have a really cool opportunity for you. But first of all, if you don't know me, I'm Zoe Floros, independent filmmaker, visual artist and singer living and creating in New York City. Ez már a 10. 24 órás játék, és ugye ezek szerint 5 évente valami nagyobb durranás van benne, akkor a nemzetközi 2008 után 2013-ban újra egy globális filmes játékot sikerült összehozni. Az idén kapcsolódunk a Föld napjához, és éppen ezért ugye hát maga a Föld a téma. Társadalmi kisfilmeket kell készíteniük a játékban résztvevőknek, ezúttal 1 perceset, a világon bárhol forgathatnak, hiszen teljesen mindegy, hogy hol vannak, honnét töltik fel a filmeket. Egy a lényege, hogy annak a játék szabályrendszernek, amit kialakítottunk, ami persze rendkívül egyszerű, annak meg kell felelnie. Nyilván a zsűri azt fogja értékelni, hogy az adott témában milyen ötlettel, hogyan mutatják be azt, amit szeretnének megmutatni, amire szeretnék felhívni a figyelmet. Épp, hogy följön a nap, már elkezdődik a verseny szerte a világba, és ugye az egész úgy van kitalálva, hogy ahogy a nap megy körbe, úgy jönnek be az országok, és ott kezdődik mindig reggel 8-kor a következő, és másnap reggel 8-ig. Ki kell találni, leforgatni egy filmet, belerakni egy kötelező elemet, összemontírozni, és fölrakni az internetre. Idea what exactly is going to be. Úgy gondolom, hogy lesz néhány igazán jól elkészített 1 perces film, ami segít abban, hogy hogyan is óvjuk meg a bolygónkat. Én úgy gondolom, hogy a modern közmédiának nagyon fontos feladata, hogy ezekkel a típusú kis filmekkel foglalkozzon, a társadalmat foglalkoztató kérdésekkel minden esetben megpróbáljon lépést tartani, és bevonja ebbe a társadalmat is egy kicsit nagyobb körben, mint a már jól ismert filmkészítők által. Nagyon fontos ez a fajta kitekintés a közmédia számára. A verseny kiírását látva első gondolatunk az volt, hogy milyen jó lenne egy ilyen rangos versenyen eredményesen szerepelni. Csapatunk gyorsan összeállt Nagy Zsuzsanna, Pekár Áron, Szebeni Gábor, Kis Kristóf és jómagam Kulcsár László részvételével. A verseny napján már korán reggel találkoztunk, miután megtudtuk a kötelezően beépítendő elemeket, 2 óra gondolkodás után megvolt a terv. A forgatás közben segítséget kaptunk osztályfőnökünktől, Csányi Lászlótól, illetve szerepet vállalt filmünkben Albert Roland tanár úr is. Utólag is köszönjük segítségüket. A verseny lényege az volt, hogy 24 óra alatt készítsünk el egy 1 perces filmet. A téma a környezetvédelem volt. I'm Zheng Yihao. I'm Yu Xiao. I'm Guo Ziyan. I'm Liu Zirai. I'm Yao Cheng. I'm sorry. We are Bear Kids! Hello, mi vagyunk az Elephant Studio egy része, ez itt a nagyon szép nagy monitoros vágógépünk. Én Balázs vagyok, ő pedig itt Zsolti, aki a hanggal szokott foglalkozni. Ha fölnézünk, akkor a tükröben láthatjuk Gábort, aki most kamera mögött áll, ez nem mindig van így. Fényképezőgéppel szoktunk kamerázni, de most kamerával próbálunk meg fényképezni. Ő Sasa, ő az, aki segít nekünk mindenben, és hát így mi vagyunk a csapat. Na, állíts be, aztán gyere, időzítő. De siess, nem maradsz. Figyelj, figyelj, figyelj. Jó, mosolyog. Igen. Kész? Ne? Ha? Vakó? Nem állítottál vakó? Vagy... Mennyire van ez időzítve? Számunkra kötelező beépítendő elem a filmben, amelyben egyet kell megjelenteni a tűz, a víz vagy a levegő.
Nincs semmi koncepciónk, ezért szeretjük ezt a versenyt, hogy 24 óra alatt kell leforgatni, és így teljesen bűntudat nélkül lehetünk itt. Ezért így boldogan várjuk, hogy mi lesz majd. Még csak ketten vagyunk, és valószínűleg úgy is maradunk, együtt csinálunk mindent. De valószínűleg a vágás és az utómunkálatokat én fogom csinálni, míg a Márkó inkább ott operatőrködik. És felváltva szerepelünk majd. Nagy öröm számomra, hogy immár másodízben hívtak meg a szervezők zsűri elnökként.
Ez a 24 órás világjáték nem csupán a játékosoknak kihívás, a zsűrinek is komoly feladatot jelent. Remélem, hogy lesz bennük humor. Számomra ez jelenti az igazi értéket. A film olyan, mint egy csokor virág, vagy illatos, vagy nem. Vagy megérint egy film, vagy nem. A környezettudatosságnál manapság nem tudok elképzelni fontosabb kérdést, fontosabb problémát. Másrészt nyilvánvaló, egy új generáció erről a témáról is másképpen gondolkodik, más filmnyelvet használ, más technikát használ. Megdöbbenve látjuk mi, hát az éltesebb nemzedék azt, hogy milyen zseniálisan alkalmazzák a mobiltelefontól kezdve a legkülönböző flash technikákat. Úgyhogy én azt gondolom, ez minden szempontból nagyon jó verseny. Köszönet azoknak, akik kitalálták és akik megvalósítják szerte a világon. we wa do gore okwele be de gbo du asi de owe ma lego do lo lego sikoro e ma je be ko to e je ye yodu ege na o kota le mega ndo di de ton kota ero di de ton je no weji.
Villányt mindenki a szőlészetéről és a borászatáról ismeri. Ezáltal ugye hazai és nemzetközi viszonylatban azért elég sok ismerettségre tettünk szert, és hát ebben a médiának ugye óriási szerepe van, és mi ezért mindig szívesen állunk ennek rendelkezésére, és hát többek között azt gondolom, hogy ez is lehetőséget adott ez a filmszemleit. Nagyon fiatal voltam még, amikor rájöttem, hogy akár zenész leszek, akármi. Az egyetlen téma, amit mindenképpen ki akarok bontani, az maga a Föld és a mindennapjaink, és ez megmaradt a mai napig, és így a zenei munkásságomnak is nagyon nagy része az, hogy a Földet, mint életünk helyszínét bemutassam, és erre felhívjam a figyelmet, hogy milyen szinten fontos az, hogy erre odafigyeljünk.
fantastic. 110 films. Fantasztikus volt a fesztivál, nagyon sok jó film érkezett. Örülök, hogy újra itt lehettem. Majdnem mindegyik film megérintett érzelmileg. Nagy, hosszú filmet könnyű csinálni, 1 percet nehéz. Ebbe kell belesűríteni minden mondani valót. De a versenyzők jó érzékkel adták át az üzenetet. Azt, hogy vigyázzunk a földre. The best talent possible from the world. Three Fingers. Nagyon érdekes játék volt. A világ több részéről érkeztek filmek. Annak picit nem örültem, hogy a filmek túlnyomó részt komolyak voltak, de találtam egyet, ami nagyon ötletes és szellemes volt. Ez azt mutatja be, hogy az ember 3 ujjával megváltoztathatja a világot. Switch off. Ha egy picit valakinek sikerül felébreszteni a gondolatait ebbe az irányba, vagy egy picit befolyásolni abba az irányba, hogy figyeljen oda a mindennapokban, az élet módjában figyeljen oda arra, hogy úgy éljen, hogy ne hagyjon nagy nyomot a földön, mint amennyit szabadna.